Üdvözöllek a NetTanár csatornán! A mai napon az univerzum legéhesebb lényeiről fogunk beszélni, fekete lyukakról, amelyek olyan gyorsan növekedtek az ősrobbanás után, hogy a mai fizika szabályai szerint ez nem is történhetett volna meg. Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Miért vannak problémában a fekete lyukak az idő kezdetén? Képzeld el, hogy visszautazunk az időben. Nagyon vissza. Még a galaxisok születése előttre, amikor az univerzum alig volt 1 milliárd éves. Ebben a kozmikus hajnalban egy dolog meglepte a tudósokat, már akkor is ott világítottak a kvazárok. Ezek a galaxisok középpontjában tomboló szuperfényes objektumok, amelyek nem csillagok, hanem elképesztő tempóban táplálkozó fekete lyukak. De itt jön a gond. Az általunk ismert fizika szerint egy fekete lyuk nem nőhet ilyen gyorsan. Nincs rá elég ideje. Az anyag, amit elnyel, nem tud elég gyorsan bejutni, mert a fény, amit közben kibocsát, visszanyomja az anyagot. Ez olyan, mintha egy torkos gyerek egyszerre akarna enni és kiabálni. A saját hangja akadályozza meg, hogy lenyelje az utolsó falatot. Mégis ott vannak ezek a korai kvazárok, például az L568 jelű objektum, és az égvilágon semmibe veszik ezt a szabályt. Nem csak, hogy esznek, habzsolnak, olyan sebességgel nőnek, ami ezerszeresen meghaladja az elméleti korlátokat. Ezért van szükségünk egy új kérdésre. Vajon tényleg ismerjük azokat a határokat, amelyek meghatározzák, milyen gyorsan fejlődhet egy fekete lyuk, vagy csak egy jól hangzó, de túlmerev szabályt ismételgetünk 100 éve? És ha már ennyire nem stimmel a kép, akkor talán itt az idő, hogy visszamenjünk a kezdetekhez. Nem csak a fekete lyukak kezdetéhez, hanem a csillagfizika aranykorába, amikor egy elegáns angol úr, Sir Eddington először felvetette azt, amit ma a kozmikus növekedés sebességkorlátjaként ismerünk. Mekkora lehet a fényesség és növekedés fizikai maximuma? Ha egy fekete lyuk túllép egy határt, amit a tudomány 100 éve meghúzott, akkor érdemes megnézni, honnan jött ez a határ, és tényleg olyan sziklaszilárd-e, mint gondoltuk. A tudományos világban ezt a növekedési korlátot Eddington határnak nevezzük. Egy elegáns, de könyörtelen szabály, ami azt mondja, egy égitest nem lehet tetszőlegesen fényes vagy gyorsan növekvő, mert saját sugárzása visszanyomja a befelé zuhanó anyagot. Mintha a gravitáció és a fény ereje folyamatos kötélhúzást játszanának, az egyik húzza befelé az anyagot, a másik taszítja kifelé. De hogyan jött rá erre a 100 éves bölcsességre Sir Arthur Stanley Eddington? Ő volt az egyik első, aki valóban értette Einstein elméletét, még akkor is, amikor a világ többi része még csak nézegette a képleteket. Sőt, ő vezette azt az expedíciót is, amely a napfogyatkozás alatt először igazolta a fényelhajlást, vagyis Einstein relativitás elméletének egyik sarkalatos pontját. De Eddington nem csak Einstein hű tanítványa volt, hanem a csillagok mélyének első igazi kutatója is. Mielőtt még tudtuk volna, hogy a csillagok hidrogénből állnak, ő már megsejtette, hogy a bennük zajló energiaforrás nem lehet más, mint a hidrogén fúziója héliummá. Ez az intuíció később az egész csillagfizikát forradalmasította. És ekkor jött az Eddington határ ötlete: ha egy csillag vagy később egy kvazár túl világos lesz, a fényből származó sugárnyomás már nem csak simogat, hanem lök. Visszanyomja az anyagot, amit a gravitáció épp be akart rántani. Van tehát egy egyensúlyi pont, ahol a gravitációs erő és a sugárnyomás kiegyenlítik egymást. Ezt a határt nevezte el a tudomány Eddington luminozitásnak, a lehető legnagyobb fényességnek, amit egy objektum elérhet anélkül, hogy kifújná magából a növekedéséhez szükséges anyagot. És ez a korlát nem csak egy elméleti új gyakorlat. Évszázadokon át úgy hittük, ez szab határt annak, hogy mennyi energia juthat ki a csillagokból, vagy a fekete lyukakból. Ezért is olyan zavarba ejtő, amikor egy objektum, mint például az L568 jelű kvazár, 4000-szeresével lépi túl ezt a határt. Mert ha ez megtörténhet, akkor valami mélyen félreérthető az egész Eddington képlet mögött. De mielőtt eldobjuk a fizikakönyvet, nézzük meg, miből is áll ez a képlet, és hogyan működik valójában egy csillag. Hogyan működik egy csillag, és mi tartja egyensúlyban? Ha meg akarsz érteni egy kvazárt, először is értened kell egy csillagot. Mert bár egy kvazárban nincs fúzió, és a fény sem a belsejéből jön, a fizikai elvek meglepő módon ugyanazok. És ha valamit tudunk a csillagokról, azt Sir Eddingtonnak köszönhetjük. Képzeld el a napot. Ott lebeg a térben 1300-szor akkora, mint a Föld,
és mégsem omlik össze saját súlya alatt. Miért nem az? Egyensúlyban van. A gravitáció húzza befelé, a forró gáznyomás pedig tolja kifelé, mint egy léggömb, ami pont annyira fújt, hogy nem pukkan szét, de nem is ereszt le. Ez a kényes egyensúly tartja egyben a csillagokat akár milliárd évekig. Eddington korában azt hitték, a csillagok melege pusztán abból származik, hogy az anyag a saját súlya alatt összenyomódott, mint amikor kezed dörzsölsz és meleg lesz. De ha ez lenne az egyetlen energiaforrás, a nap már rég kihűlt volna. Eddington zseniális meglátása az volt, hogy a csillagok energiája a magfúzióból ered, hidrogénből hélium lesz, miközben elképesztő mennyiségű energia szabadul fel. És ez az energia, a hő és a fény biztosítja a gáznyomást, ami ellenáll a gravitációnak. Minél nagyobb egy csillag, annál nagyobb a gravitációja, ezért annál forróbbnak kell lennie, hogy el ne roskadjon. De a melegebb csillag sokkal fényesebb, és itt kezd érdekes lenni a dolog. Eddington kimutatta, hogy az egy csillag fényessége a tömegének köbével arányos. Magyarul, ha egy csillag kétszer akkora tömegű, mint a nap, akkor 8-szor olyan fényes lesz. Ha 10-szer akkora, 1700-szor. Ha 50-szer akkora, nos, akkor gond van. Valahol 55 naptömeg körül a csillag annyira fényes lesz, hogy már nem a gáznyomás tartja egyben, hanem a sugárnyomás, vagyis a fény lökőereje. Igen, a fénynek is van ereje, apró, de ha elég sok fény van, az bizony képes anyagot taszítani. Ez a sugárnyomás az, ami visszanyomja az infalláló befelé zuhanó gázt. Nem csak csillagoknál, hanem kvazároknál is. És amikor a sugárnyomás egyenlő a gravitációs vonzással, megkapjuk a jól ismert Eddington határt. Innen nincs tovább, legalábbis a hagyományos csillagfizika szerint. De vajon a fekete lyukak világában is ennyire egyszerű a helyzet? Mi történik, ha az anyag nem egy gömbbe hullik össze, mint a csillagoknál, hanem egy lapos, örvénylő korongba rendeződik, mint egy galaktikus lemezjátszó, és itt kezd el repedezni az Eddington-féle világkép. Mi történik, ha egy csillag túlnő magán? Eljátszottál már a gondolattal, hogy mi történne, ha egy csillagot addig táplálnánk, amíg már túl sok lesz belőle? Eddington pontosan ezt tette, gondolatban. Fogta a napot, és elkezdte hozzáadni a tömeget. Egy kicsit, semmi baj, még egy kicsit, még mindig minden rendben. De amikor már 55 napnyi anyagot tömködött bele, valami megváltozott, valami megtört. A csillag fényessége ugyanis nem nő korlátlanul. Kezdetben, ahogy nő a tömeg, a fényesség robbanásszerűen ugrik, kétszeres tömeg, 8-szoros fény. De egy ponton túl ez a kapcsolat ellaposodik. A további tömegnövekedés már nem hoz ugyanekkora fényesség növekedést, mintha a csillag elkezdene fulladozni a saját fényétől. És ennek oka a sugárnyomás robbanásszerű növekedése. A csillag belseje ekkor már nem csupán forró gázokból áll, hanem egy foton tömegű részecske zuhatagból, amely minden egyes atomot kilökni próbál. A fény, amiről addig azt gondoltuk, csak világít és melegít, valójában elkezd tolni, lökni, ellenszegülni a gravitációnak. Ez a pont, ahol a fényesség eléri a kritikus Eddington szintet. Innen tovább menni csak úgy lehetne, ha a csillag megszegné saját fizikai korlátait, de ezt nem teszi, nem is teheti. Mert ha még több anyagot próbálunk hozzáadni, a fényesség már nem tartja egyben, hanem szétszaggatja. Ezért van az, hogy a mai univerzumban nem látunk 55 naptömegnél nagyobb csillagokat. Nem azért, mert nem lenne elég anyag, hanem mert a fizika azt mondja, eddig és ne tovább. És most kapaszkodj meg, mert ez az egész elmélet nem csak csillagokra vonatkozik. A háttérben megbúvó logika, az erők játéka, az egyensúly keresése ugyanúgy működik a fekete lyukak körül is. De ott az anyag nem gömbszerűen zuhan be, hanem laposan, örvénylő spirálban, mint a kád lefolyója felé örvénylő víz. Ez a spirál nem csak látványos, de alapvetően másfajta viselkedést is eredményez. Mert ahol nincs gömb, ott nincs sugárzás minden irányba. És ha a fény nem minden irányba terjed, akkor talán a lökő ereje is másképp hat. Talán valahogy ki lehet játszani az Eddington határt. És ha nem csillag, hanem fekete lyuk, most jön a csavar. A fekete lyuk nem izzik, nem fuzionál, nem szór fényt, legalábbis nem közvetlenül. Mégis a kvazárok, amelyek középpontjában fekete lyukak tanyáznak, az univerzum legfényesebb objektumai közé tartoznak. Hogy lehetséges ez? A válasz az akkréciós korong. Ez az anyagból álló lapos korong forog a fekete lyuk körül, mielőtt az anyag végleg eltűnik az esemény horizonton túl. És itt történik a csoda. Az anyag ugyanis
nem csak úgy belepottyan a fekete lyukba, mint egy kavics a kútba. Előbb orbitális pályára áll, forog, súrlódik, és eközben, mint egy galaktikus fékpadon, elképesztően felhevül. A belső részek akár milliófokosak is lehetnek, ilyen hőmérsékleten az anyag már plazma, és mint minden forró test, sugároz, röntgensugárzást, ultraviolát, látható fényt, mindent, amit csak el tudsz képzelni. Ez a sugárzás pedig néha még a galaxis teljes tömegét is túlragyogja. Így születik a kvazár. Na de itt jön a trükkös rész, ez az akréciós korong nem gömb alakú, mint egy csillag belseje, és ez a különbség sorsdöntő. Eddington ugyanis abból indult ki, hogy az anyag minden irányból zuhan be, és a fény minden irányba sugárzik ki. Ezért, ha túl sok sugárzás keletkezik, az mindenhol visszanyomja az anyagot, és kész, nem lehet többet etetni a csillagot vagy fekete lyukat. De ha az anyag korong alakban forog, és a fény csak bizonyos irányokban például felfelé és lefelé tud kiszökni, akkor már is megbillen az egyensúly. Olyan ez, mint amikor egy forró leves csak a fedő résein gőzölök ki, nem tudja megállítani a főzést, csak oldalt távozik. Az akréciós korong felszínéről a sugárzás szökik, de a korong belsejében az anyag tovább esik a fekete lyuk felé. Sőt, az anyag perdülete, a forgása még tovább bonyolítja a helyzetet, mert egy forgó objektum nem tud csak úgy beesni valamibe. Gondolj csak a Földre, mi sem zuhanunk a napba, mert keringünk körülötte. Ugyanez igaz a korong anyagára is. Ahhoz, hogy végül a fekete lyukba jusson, el kell veszíteni az impulzusát, a lendületét, a körözési jogát. Ez nem könnyű. A súrlódás, az örvénylés, a turbulencia mind segít, de csak lassan. Ezért van az, hogy a klasszikus, vékony akréciós korongok csodálatosan fényesek, de meglepően rosszul táplálják a fekete lyukat. Sok zaj, kevés vacsora, ami azt is jelenti, ha gyorsan növő fekete lyukat látunk, az valószínűleg nem egy ilyen klasszikus, szép, lapos korongból lakmározik, hanem valami egészen másból, valami vadabbból, vastagabbból, kuszábból, valamiből, ami megkerüli az Eddington határt. Miért nem esnek be a bolygók a napba, és mit tanít ez a kvazárokról? Tegyük fel, hogy egy este az eget nézed, és elgondolkodsz, ha a gravitáció húz mindent befelé, akkor a bolygók miért nem zuhannak bele a napba? Végül is ott van az a hatalmas csillag, vonzza őket, mégsem történik semmi katasztrófa. A válasz kulcsa keringés és perdület. A Föld és minden más bolygó nem csak lebeg a nap körül, hanem forog körülötte. A mozgási energiája, az úgynevezett perdülete egyensúlyt teremt a gravitációval. Mint amikor egy kalapácsot pörgetsz a fejed felett, ha elengednéd, nem esne rád, hanem kirepülne oldalra. Ez a dinamikus egyensúly menti meg naprendszerünket a belső kataklizmáktól. Most képzeld el, hogy ugyanezt történik a fekete lyukak akréciós korongjaiban is. Az oda zuhanó anyag sem esik csak úgy bele, előbb elkezd keringeni, mint egy spirálos örvény a lefolyó körül. Minden kis gázmolekula pályára áll, és csak akkor tud lejjebb csúszni, ha valami elveszi tőle a lendületét. Ez az valami lehet súrlódás, turbulencia vagy mágneses zavar, de nem túl hatékonyak. Ezért van az, hogy a klasszikus vékony korongok, bár nagyon világítanak, valójában nem etetik túl jól a fekete lyukat. A perdület olyan erős, hogy inkább megőrzi az anyagot a pályán, mint sem beengedné a fekete lyukba. Olyan ez, mint amikor valaki körbe-körbe biciklizik egy lejtős udvaron, de sosem áll meg a pincelejárónál. Ha tehát azt látjuk, hogy egy kvazárban a fekete lyuk nagy sebességgel növekszik, akkor sejthetjük, ott valami más történt. Valami, ami megszabadította az anyagot a perdületétől, és lehetővé tette, hogy az spirálisan belezuhanjon a fekete lyukba. De ez nem történhet meg vékony koronggal. A megoldás ott keresendő, ahol a korong vastagabb, torzabb, kaotikusabb, ahol a forgás már nem uralkodik minden felett, és ahol az anyag nem csak fényt bocsát ki, hanem ténylegesen eljut a végállomásig. Ez az a pont, ahol megszületnek a vastag korongok, más néven Super Eddington korongok. Ezek már nem finom eleganciával táncolják körbe a fekete lyukat, hanem robusztus, nyers torz-testek, amelyekben az anyag tényleg bezuhan. És ami még furcsább, a fény, amit kibocsátanak, nem ugyanúgy hat vissza rájuk, mint a klasszikus esetekben. Ezek a kvazárok megkerülik a szabályokat, de nem varázslattal, hanem nagyon is fizikai, csak éppen nem szokványos módon. És pont emiatt olyan fontosak a mai csillagászatban, mert rajtuk keresztül láthatjuk, hogy a természet nem mindig azt csinálja, amit a tankönyv ír, hanem amit az univerzum valóban lehetővé tesz. Hogyan tudják mégis túllépni a fizika határait,
Itt jön a lényeg. Hogyan lehetséges, hogy egyes kvazárok, például az L568, akár 4000-szer fényesebbek az Eddington határnál, miközben úgy tűnik, a fekete lyukuk is eszeveszett sebességgel növekszik. Ez nem csak szabályszegés, ez a fizika arculcsapása lenne, ha nem lenne rá magyarázat, és bizony van. Az egész kulcsa a vastag akkréciós korong, vagy ahogy a szakirodalom néha emlegeti, Super Eddington korong. Ezek a korongok már nem hasonlítanak a régi, klasszikus, elegáns spirálokra, inkább úgy néznek ki, mint egy felfúvódott galaktikus fánk, vagy stílusosan, mint a hírhedt lengyel fánk modell, a Polish Donut. Ezekben a korongokban a központi részek annyira forrók és sűrűk, hogy a sugárnyomás az egész belső területet felfújja. Az anyag ekkor már nem laposan, hanem háromdimenziós tömegként örvénylik. A hő és a fény nem tud csak úgy kiszökni, helyette csapdába esik és a belső rétegekbe szorul. Ezt hívják úgy, hogy advekció. A sugárzás nem kiszökik, hanem együtt áramlik a plazmával befelé, a fekete lyuk felé. De hogyan juthat így ki a fény? Úgy, hogy a rendszer nem gömbszerű, hanem tengelyesen szimmetrikus. A korong középső tengelye mentén felfelé és lefelé képződik két csatorna, mint egy kémény. A sugárzás ezen az irányon tud kiszökni kollimálva, vagyis irányítottan. A megfigyelő számára, pont ezekre a csatornákra néz, a kvazár fényessége sokszorosan nagyobbnak tűnik, mint amit a fizika engedne. És mivel a fény zöme nem keresztbe hat vissza az akkréciós anyagra, hanem felfelé távozik, nem is akadályozza annyira az anyag bejutását, így a fekete lyuk egyszerre tud nagyon fényes lenni és nagyon gyorsan növekedni, Eddington limit ide vagy oda. A modern számítógépes szimulációk már képesek lemodellezni ezeket a vastag korongokat. A lengyel fánk, a slim disk, vékonyított fánk és más hasonlóan puccos nevű struktúrák már nem puszta elméleti játékok, valószínű, hogy ezek uralták az univerzum hajnalát. A hátrányuk, ezek a korongok kevésbé hatékonyak abban, hogy minden bejutó anyagból fényt csináljanak. De mivel sokkal több anyagot tudnak bejuttatni, összességében a fekete lyuk így is nagyobbra hízhat. Ez az, ami a kvazárokat, különösen azokat, mint az L568 olyan különlegessé teszi. Ők nem csupán fénylenek, törvényt bontanak, de nem véletlenszerűen, hanem úgy, ahogy csak a világegyetem tudja. Csellel, trükkel és tökéletes fizikai logikával. Mit mutat a legújabb kvazár, az L568? Most térjünk vissza a címadó szereplőnkhöz, az L568 nevű kvazárhoz. Ez az objektum nem a legnagyobb, nem a legrégebbi, és még csak nem is a leghíresebb a maga nemében, mégis forradalmi. Miért? Mert 4000-szer gyorsabban növekszik, mint amit az Eddington határ alapján valaha is lehetségesnek tartottunk. Az L568 egy aktív galaxis mag, amelyet a James Webb űrtávcső észlelt. Ez az eszköz jelenleg a legélesebb szemünk a világegyetem korai korszakaira. Az objektum akkor ragyogott, amikor az univerzum még csak 1,5 milliárd éves volt, vagyis az ősrobbanás után nem sokkal. És a viselkedése botrányos. A benne rejlő fekete lyuk olyan ütemben növekszik, mintha a gravitációs szabályokat egyszerűen figyelmen kívül hagyná. Ez nem egyszerű túllépése az Eddington határnak, ez annak földbedöngölése. Ha más korábbi kvazárok is így viselkedtek, akkor hirtelen érthetővé válik, hogyan alakulhattak ki olyan szupermasszív fekete lyukak hihetetlenül rövid idő alatt. Mert ez volt eddig a rejtély. A korai univerzumban megfigyelt fekete lyukak túl nagyok, túl gyorsan. Olyan, mintha egy újszülött csecsemő 2 hónap alatt 2 méteres kosarassá nőne. Az elméleteink alapján ehhez évszázadok kellenének, vagy valami teljesen más, amit eddig nem vettünk figyelembe. És most itt van az L568, aki azt mondja, igen, lehetséges, csak másként. Ez a felfedezés nem csak egyedi anomália. Ha ez tényleg így van, akkor nem kivétel, hanem szabály lehet. Talán a korai univerzumban nem az Eddington határ uralkodott, hanem a Super Eddington korongok vadvilága. Talán a fiatal galaxisok közepén nem vékony spirálok világítottak, hanem felfúvódott, turbulens, toronymagas fénytölcsérek, amelyek belsejében a fekete lyukak zabálták a környező anyagot. És ha mindez igaz, akkor az R568 nem csak egy érdekes adatpont a grafikonon, hanem kulcs. Kulcs ahhoz, hogy újraértelmezzük, hogyan nőnek fekete lyukak, hogyan alakultak ki galaxisok, és talán még azt is, hogyan nézett ki az univerzum hajnalán a téridő anyaga. Mert néha egyetlen felfedezés, egyetlen kvazár elég ahhoz, hogy megrezegtesse az egész fizikai világnézetünket.
és az L568 pontosan ilyen. És ha tényleg ez a válasz, képzeld el, hogy az univerzum hajnalán nem sokkal az ősrobbanás után a tér még forrón remegett, a galaxisok épp csak születni kezdtek, és már is ott világítottak a kvazárok, vakító gigászi fénycsóvák, amelyek az egész galaxisukat túlszárnyalták fényerőben. Hogyan volt ez lehetséges? Most már tudjuk, valószínűleg nem azért, mert a fekete lyukak akkoriban mások voltak, hanem mert a környezetük volt sokkal zavarosabb, nyersebb, és éppen ezért hatékonyabb a táplálásukban. Nem kellett varázslat, csak egy vastagabb korong, egy másik irányba szökő sugárzás, és egy olyan mechanizmus, amely a megszokott szabályokat nem megszegi, hanem megkerüli. Ez pedig azt jelenti, nem volt szükség arra, hogy a fekete lyukak eleve óriási magvakkal induljanak, ahogy sokáig hittük. Nem kellett, hogy az első csillagok valami extrém, ismeretlen módon összeomoljanak gigantikus méretű objektumokká. Elég volt, ha a fekete lyukak időnként Super Eddington módra zabáltak, rövid ideig, de nagyon intenzíven. Ez a gondolat nem csak szép, de felszabadító is, mert azt mutatja, hogy a természet nem mindig lineáris, nem mindig kiszámítható. Időnként robbanásszerű, időnként kaotikus, de mindig következetes a maga logikája szerint. Az L568 nem egy véletlen kivétel, hanem talán a kozmikus növekedés egyik alaptípusa. És ha ez igaz, akkor a James Webb űrtávcső még sok hasonló kvazárt fog találni. Olyan fekete lyukakat, amelyek a fizika határát feszegetik. Vagy újra definiálják. Mert a tudomány lényege nem az, hogy igazoljuk, amit eddig hittünk, hanem hogy meglepődjünk azon, amit nem hittünk volna el, amíg meg nem mutatta magát. A kvazárok tehát nem csak a galaxisok közepén rejtőző monstrumok, ők a múlt kulcsai. A legfényesebb emléktáblák arról, hogy az univerzum nem csak létezik, hanem tanít is. És ha figyelünk, megmutatja, hogy a határaink nem ott vannak, ahol eddig gondoltuk, hanem ott, ahol még nem mertünk körülnézni. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ebben a kozmikus kalandozásban. Remélem sikerült közelebb hozni hozzád a fekete lyukak különös világát, és talán egy picit átérezted azt a döbbenetet is, amit a kutatók érezhettek, amikor az L568 szembe ment mindazzal, amit eddig biztosnak hittünk. Ha van kérdésed, gondolatod, vagy akár egy saját elméleted, írd meg kommentben. Komolyan szeretem látni, hogyan gondolkodtok, és nagyon jó viták szoktak alakulni a hozzászólásokban. Ez a tudomány, kérdezés, kételkedés, kíváncsiság. Ha pedig szeretnéd támogatni a csatornát, nézz rá a csatornatagság lehetőségére is. Ott extra tartalmakkal és közösségi beszélgetésekkel is várunk. És persze ne felejts el feliratkozni, megnyomni azt a kis harangot, hogy ne maradj le a következő tudományos utazásról sem. Ha ez a téma tetszett, ajánlom, nézz körül a többi videó között is. Van itt minden az idő természetétől kezdve a kvantumcsavarokon át, egészen a valóság filozófiai határáig. Találkozunk a következő videóban, addig is maradj kíváncsi és fedezd fel a világ csodáit.